Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na tlačovej konferencii po samite lídrov krajín Slovenskej republiky, Srbska a Maďarska. Po záveru vás budú informovať predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, prezident Srbska Aleksandar Vučić a predseda vlády Maďarska Viktor Orbán. Pán predseda vlády Slovenskej republiky Robert Fico, nech sa páči. Vážený pán prezident, milý priateľ Aleksandar, vážený pán premiér, milý priateľ Viktor, dovoľte mi, aby som veľmi stručne charakterizoval naše stretnutie ako výnimočné stretnutie priateľov, ktorí si v konštruktívnej atmosfére vymenili názory na mnohé témy. Pochopiteľne dominovala téma nelegálnej migrácie, ale bola by obrovská škoda, keby predstavitelia troch krajín, ktoré si navzájom veľmi dobre rozumejú, nevyužili príležitosť a nepohovorili aj o veciach, ktoré možno priamo s nelegálnou migráciou nesúvisia. Začnem konštatovaním, že celé toto stretnutie, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu, by sa dalo dostať do jednej jedinej vety. Mali sme pravdu. Mali sme pravdu, keď sme na začiatku veľkej migračnej krízy pred niekoľkými rokmi veľmi jasne hovorili, že základom boja proti nelegálnej migrácii je ochrana vonkajších hraníc Európskej únie. Mali sme pravdu, že Európska únia nepotrebuje redistribúciu nelegálnych migrantov, ktorí sa dostanú na územie Európskej únie, už tam zostávajú. Že Európska únia nepotrebuje žiadne povinné kvóty, ale že Európska únia potrebuje prijímať opatrenia v spolupráci s krajinami, ktoré chcú spolupracovať, ktoré budú chrániť vonkajšie hranice. Vážený pán prezident, chcem poďakovať v mene Slovenskej republiky, pretože môžem to urobiť len za krajinu, ktorej som premiérom, za to, čo tvoja krajina urobila v migračnej kríze. Za všetky kroky a opatrenia, ktoré výrazne pomohli Európskej únii zvládať migračné toky. Pretože to, čo Srbsko robí, to, čo Srbsko robilo, nebolo iba na prospech Srbska, ale boli to kroky, ktoré chránili tak Maďarsko, tak Slovensko a chránili celú Európsku úniu. A nielen Slovensko, ale celá Európska únia by ti mala byť povďačná za entuziazmus a energiu, ktorú si dal do boja s nelegálnou migráciou, a my sa veľmi tešíme na ďalšiu spoluprácu. Vážený pán prezident, využívam túto príležitosť, aby som vyslovil plnú podporu ambíciám Srbska stať sa čo najrýchlejšie členským štátom Európskej únie. Ja si neviem predstaviť, že by mal Srbsko niekto predbehnúť pri rozširovaní Európskej únie. A urobíme všetko preto, aby sa táto legitímna ambícia tvojej krajiny aj čo najrýchlejšie naplnila. Dámy a páni, sme v časoch, kedy sa všetko mení, kedy veci, ktoré boli pred niekoľkými rokmi tabu, sú zrazu dnes na stole. Všetci hovoria o inovatívnych riešeniach. Jednoducho
vymýšľame teplú vodu, lebo všetky veci boli povedané pred dávnym obdobím. Hovoríme o tom, že sa majú budovať v krajinách pôvodu migrantov alebo v bezpečných tretích krajinách tábory, kde sa budú zachytávať migranti. Hovoríme o tom, že má byť lepšia návratová politika, pretože zo 100% nelegálnych migrantov, ktorí sa dostanú na územie Európy, tam 80% zostane, iba 20% sa nám podarí vrátiť naspäť. Hovoríme o tom, že možno treba používať aj mechanické prekážky, ako sú napríklad ploty, ak chceme reálne zabrániť prílevu nelegálnych migrantov. Prosím, uvedome si, že v Európskej únii je takmer 5 miliónov nelegálnych migrantov, ktorí tam nemajú čo robiť. S úplne inými tradíciami, s úplne inou mentálnou výbavou, s úplne inými kultúrnymi koreňmi, čo má negatívny vplyv na stav, v akom sa Európa nachádza. Za týchto podmienok považujeme všetci traja predstavitelia, či už ide o Srbsko, Slovensko a Maďarsko, boj s nelegálnou migráciou za absolútnu prioritu. A minimálne spoločne s pánom predsedom vlády Maďarska budeme výrazne tlačiť na zdravý rozum v prijímaní rozhodnutí, pokiaľ ide o nelegálnu migráciu na pôde Európskej únie. Chcem poďakovať aj predsedovi vlády Maďarska, pánovi Viktorovi Orbánovi, za výnimočnú, dobrú spoluprácu, pokiaľ ide o boj proti nelegálnym migrantom. A táto trojica, ako nás tu vidíte, môže byť významnou formou regionálnej spolupráce, ktorá môže byť pre Európsku úniu nenahraditeľná. Preto som rád, že dnes sme si potvrdili naše postoje. Máme rovnaký názor na to, ako s nelegálnou migráciou bojovať. My si plne uvedomujeme, že nelegálna migrácia je téma, ktorá likviduje vlády alebo ktorá vytvára nové vlády, ale predovšetkým si plne uvedomujeme riziká, ktoré sú s nelegálnou migráciou spojené pre celý priestor, v ktorom dnes žijeme. Dohodli sme sa na spoločnom vyhlásení, ktoré je súčasťou dnešného rokovania, ktoré sformulovalo základné východiská. A ja chcem oceniť ešte aj to, že témy, o ktorých sme dnes hovorili, vojna na Ukrajine a ďalšie témy, ktoré sme sa dotkli, sú mimoriadne dôležité pre nás, pre všetkých, a ja chcem mimoriadne oceniť úprimnosť a otvorenosť, s akou či už pán prezident alebo pán predseda vlády Maďarska tieto témy vytvárajú. Pán prezident Milý Aleksandar, pán premiér Milý Viktor, veľmi pekne ďakujem, že ste prišli do Komárna. A keď už taký návrh došiel zo strany pána predsedu vlády Maďarska, my sme v tomto formáte pokračovali ďalej. Chcem povedať, že Slovenská republika má obrovský záujem na regionálnej spolupráci tohto charakteru. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Pán prezident Srbska Aleksandar Vučić, nech sa páči. Dragi Robert, poštovani Viktore, govorit ću veoma kratko. Mi smo komigracija postigli rezultate radeći zajednički. Nije bilo jednostavno, ali ove godine 80% manje migranata nego prošle godine. Nastavit ćemo da radimo zajednički i želim da će rezultate biti dobri. U prihvatnim centrima u Republici Srbiji u ovom trenutku ima svega 477 migranata. Mi ćemo svoj posao u interesu i Evrope i naših prijatelja, naše braće u Mađarskoj i Slovačkoj i u našem interesu naravno nastaviti da radimo. Srećan sam što smo danas o mnogim temama razgovarali, ali pre nego što samo nekoliko reči o tome kažem, želim da istaknem svoju sreću ličnu i zadovoljstvo što Roberta vidimo u ovako dobrom stanju. Za nas je 15. maj dan pokušaja ubistva, zločinačkog ubistva Roberta Fica bio izuzetno težak dan. I to nije pitanje mojih ličnih odnosa sa Robertom, to je pitanje onoga kako se cijela Srbija tog dana osjećala. I ono što meni danas smeta, to je činjenica da se mnogi u Evropi i svetu prave kao da se to nije ni dogodilo. Zato mi sa velikom pažnjom iščekujemo rezultate istrage Slovačke države, jer smo sasvim uvjereni
da to nije moglo da bude samostalno dodatno lice, već rezultat jedne sveopšte atmosfere i opštih i koordinisanih napada na Roberta Fica. Ne želeći da se mešam bilo koji način na unutrašnje stvari u Slovačkoj, samo hoću da kažem, dragi Roberte, da vam želimo dobro zdravlje, da vam želimo dobru formu, da još dugo radite u interesu svoje zemlje, svoje porodice, svog naroda i verujem da će to biti dobro i za sve vaše prijatelje. Mi smo danas razgovarali o svim drugim važnim pitanjima. Ja svaki put naučim mnogo toga kako od Viktora, tako i od Roberta. Radujem se našim bilateralnim susretima uskoro u Beogradu. A uvek sam spreman i smatram ovaj format trilateralnih susreta u kojima naše tri zemlje učestvuju veoma važnim i veoma dobrim. Istovremeno, nas trojica imamo nešto drugačije viđenje onoga što se zbiva na ratištu u Evropi, u Ukrajini. Nas trojica, za razliku od mnogih, bar smijemo da govorimo i da izgovorimo reč mir, koja je danas vrlo nepopularna, jer danas u Evropi i svetu sve samo da se govori o pobjedi jednih na drugima, a ne o tome koliko nam je mir nasušno važan. U svakom slučaju, ja sam preneo poruke Republike Srbije, građana naše zemlje, i zahvala na podršci na evropskom putu našim slovačkim i mađarskim prijateljima i verujem da ćemo nekog uspeha imati u budućnosti. Ako ga budemo imali, hvala našim prijateljima. Ako ga ne budemo imali, opet im hvala. Srbija je dobro napredovala u prethodnom periodu i to ne bismo mogli bez prijateljske i bratske podrške onih koji su nam najbliži. Hvala još. Predseda vlády Maďarska, Viktor Orbán. Jó napot kívánok, én is tisztelettel köszöntöm Önöket. Hálás vagyok Robert Fico miniszterelnök úrnak, barátomnak, hogy meghívott ide erre a 3-as csúcs találkozóra. Örülök, hogy nem csak túlélte, hanem kirobbanó formában van. Nincs kétségem a föld, mindannyiunkat túl fog élni. Ezt kívánom is neki. Amikor a merénylet megtörtént, akkor mi ezt Magyarországon veszteségnek éltük meg. Én is meglepődtem, amikor a saját érzelmeimmel szembesültem. Leülünk a szlovák miniszterelnököt, tehát biztos nagy veszteség Szlovákiának. De Magyarországon volt egy hangulat, amely azt mondta, hogy nem, ez nem csak a szlovákok vesztesége, ez a miénk is. És meg kell mondanom, hogy soha nem láttam ilyen szlovák barát megnyilvánulásokat Magyarországon, mint éppen az ő merénylete kapcsán, a vele szemben elkövetett merénylet kapcsán. Ami jól mutatja, hogy az elmúlt évek munkája, kedves Robert, nem volt hiába való. A mi népeink sokkal közelebb vannak most egymáshoz, mint bármikor az elmúlt 100 évben voltak. Úgyhogy ezt a munkát is, amit a szlovák-magyar barátság érdekében fejtettél ki, eddig hálás szívvel köszönjük. Összeszámoltam, hogy mi így hárman együtt 40 évet töltöttünk az országaink élén. 40 évet. Az kezdetnek nem rossz. Az 40 év tapasztalatot is jelent, és a tapasztalat az kötelező. És arra kötelez bennünket, hogy felismerjünk olyan összefüggéseket, amelyeket talán nálunk kevésbé tapasztaltak nem ismernek szólni. És a mai beszélgetés is arról győzött meg, hogy ez a sok tapasztalat mind a hármunkat arra kötelez, hogy felelősséget érezzünk az egész régióért. Persze mindenkinek a saját országa iránt van felelőssége elsősorban, de felelősek vagyunk a regionális együttműködésért is. És ma ennek a felelősségnek próbáltunk megfelelni a migráció területén elsősorban. Egyetértek azzal, amit Fico miniszterelnök úr mondott. Pontosan az történt, amit mondtuk. Nem kellett hozzá Nobel-díjas atomfizikusnak lenni, hogy az ember előre lássa, hogy pontosan ez fog történni. 2015-ben lehetett látni.
ellenőrzés nélkül, engedély nélkül, idegen kultúrákból jövő embereket milliószám beengedsz a saját kontinensedre, abból baj lesz. Abban biztosak lehetünk, hogy sem Robert Ficót, sem engem az Európai Unión belül nem terhel felelősség azért, ami történt. Mert mi voltunk azok, akik előre megmondtuk, hogy ha nem követitek a mi példánkat, ha nem harcoltok az illegális migráció ellen, akkor bajba fogtok kerülni. Ránk nem hallgattak, most a tények előtt kell kapitulálni a nyugatiaknak. A tények a következők. 2015 óta 8 millió menedékkérelmet nyújtottak be az Unióba, 8 millió. Az illegális kísérletek száma 2015 óta 3,8 millió. Tehát benyújtottak 8 millió kérelmet, és volt 3.800.000 illegális határátlépési kísérlet. Ebből a 3.800.000-ből csak Magyarország egyedül 1 millió ember tartóztatott föl. A tények a makacs dolgok, a kiutasítás tekintetében is. Az Európai Unió nem képes kiutasítani a saját területéről az illegálisan belépett migránsokat. Tavalyi évről beszélek. Tavaly 430.000 olyan döntést hoztak az Unióban, hogy kiutasítanak illegális migránsokat. 430.000 döntést. És ebből 84.000 tudtak végrehajtani. Ficó miniszterelnök úr száma igaz, 80%-át a saját döntéseiknek nem tudják végrehajtani. És ezt pontosan előre lehetett látni. Mi következik ebből? Pánik. A nyugati vezetők pánikban vannak. A pánikból rossz döntések születnek. Mik a döntések most? Fölfüggesztik Schengent. Tehát az illegális migráció valójában az Európai Unió legnagyobb vívmányát, a határokon keresztül történő szabad mozgást rombolja le. Visszaállítják a határellenőrzéseket. És ezt mind előre lehetett látni. Előre lehetett látni, hogy a bűnözés meg fog növekedni. Azt is láttuk, hogy a migrációs paktum legutóbb a szlovák kormány is világossá tette, mi is. Nem megoldani fogja a problémát, hanem fokozni fogja a bajt. A migrációs paktum nem megoldás, hanem maga a probléma. Gondoljanak bele, kvóták szerint akarnak szétosztani megint illegális migránsokat. Kvóták szerint. Ha nem veszed át, fizetned kell 20.000 euró fejenként. És ennek tetejében, ha válsághelyzet van, akkor a kvótákon felül a bizottságot még szét tetszőleges számú ember. És hogy mi a válsághelyzet, az egy oldalon határozza meg a bizottság. Nem azért jöttem ide, hogy panaszkodjak, de önök is tudják, hogy Magyarországot még külön is büntetik. Nem engedjük be az illegális migránsokat, ezért fizetnünk kellett 200 millió eurót egy összegre, és minden nap fizetünk 1 millió eurót. Azért, mert megvédjük Európát. Kellő szerénységgel mondjuk, egyetlen modell működött eddig az illegális migrációval szemben, ez a magyar modell, senkit sem szabad beengedni, anélkül, hogy az ő egyedi ügyében döntés született volna. Fordítva fogalmazva, csak akkor végződne valaki, ha már megvan a döntés az ő ügyében. Várakozni kívül kell. Minden más megoldás hatástalan. Az otthonosság, az ember az otthonát két módon tudja elveszteni. Az egész migrációs paktum ügyében a nyugatiakat feszítő belpolitikai probléma középpontjában az otthon kérdése áll. Az otthon két módon lehet elveszteni. Az egyik, hogy elzavarnak téged az otthonodból. A másik, hogy te otthon maradsz, de egyszer csak minden megváltozik körülötted. Anélkül, hogy te ezt hozzájárultál volna. Azt veszed észre, hogy az otthonosság érzés, amiben leélted az életedet, és amit a gyerekeidnek, meg az unokáidnak visz, az eltűnt. És ráadásul visszahozhatatlanul tűnt el. Ennél nagyobb politikai probléma nem létezik. Adjunk hálát a Jóistennek, hogy Szlovákia és Magyarország megvédte magát ezzel a problémával szemben. A szlovákok otthonosan tudják érezni magukat, a magyarok otthonosan tudják érezni magukat, és kívánom a szerbeknek is, a
akiknek az Európai Uniós csatlakozását Magyarország Szlovákiahoz hasonlóan teljes szívből támogatja, hogy sikerüljön megőrizni a szerbeknek is az otthonosság érzését a saját hazájukban. Örülök annak, hogy lehetőség nyílik a jövőben is ebben a formátumban folytatni az együttműködést. Magyarország erre készen áll, nekünk elemi érdekeink vannak a mellettem álló két országgal való kapcsolatainkban. A gazdasági kapcsolatainkban Szlovákia a 10 legfontosabb gazdasági partnerünk között van. Szerbiával pedig a kereskedelmünket 6-szorosára növeltük a Vučić elnök úr időszakában. És a szerb-magyar kapcsolatok pedig Magyarország gazdasági semlegességében is szerepet játszanak, mert Szerbia Kínával rendelkezik szabadkereskedelmi megállapodással. Magyarország számára Szlovákia és Szerbia sorsdöntő ország az energiafüggetlenség szempontjából. Szerbia lát el bennünket délről, és Szlovákia tud ellátni bennünket északról energiával. Akkor, amikor a keleti kapcsolat nem működik, és most éppen leálló szélben van. Köszönjük a szerbeknek is, és a szlovákoknak is, hogy segítenek megőrizni Magyarország energiafüggetlenségét. És örülök annak, hogy egy olyan találkozón vehettem részt, ahol a béke szó nem volt szitok szó. Egy olyan keresztény közegben lehetünk a mai napon, a legfontosabb keresztény parancsolatot, ami a békére való törekvés, azt hivatalban, hatalmon lévő politikusok tekintették a legfontosabb erkölcsi parancsnak. Köszönöm szépen, Fico miniszterelnök úr, kedves Robert, hogy itt lehettem. Ďakujem pekne. Poprosím Vašákovský, Slovenská televízia. Dobrý deň, Hauser, Slovenská televízia a rozhlas. Chcem sa spýtať pána Orbána a pána Fica, hovorí sa teraz veľa o tých vonkajších hotspotoch. Už aj Európska komisia sama povedala, že v podstate s tým asi úplne mať nebude. Ako ale zabezpečiť, aby tie vonkajšie hotspoty splňali všetky podmienky, respektíve neboli problematické, tak ako sme to teraz videli napríklad pri uzatváranej zmluve medzi Talianskom a Albánskom. Takže možno tak pod otázku pre všetkých troch. Hovoríte o skúsenostiach, spoločných témach, nečrtá sa tu niečo podobné ako Vyšegrádska štvorka, forma tejto troch. Kétfajta hotspot létezik. Az egyik az, amit mostanában próbálnak létrehozni. Van a migráns, elindul valahonnan, megérkezik hozzád, és te egy harmadik országba viszed tovább. És van egy másik fajta hotspot, az pedig az utolsó biztonságos ország, ahonnan elindulnak a migránsok. Hát nem egy harmadik országba visszük, ott hozunk létre hotspotot, ahonnan be akar jönni az európai. Mondjuk az afrikaiak esetében a hotspotot a földközi tenger déli oldalán hozunk létre. Ezt az Európai Uniónak kell finanszírozni, fenntartani és működtetni. Ott gyülekezhetnek össze azok, akik Európába akarnak jönni, és onnan adhatják be a kérelmüket, őket majd mi elbírálunk, és akit engedjük jöhet, akit nem, az marad. Tehát én ezt a második pontot tartom olyannak, ami tömeges megoldási lehetőséget jelent. A harmadik országba történő delegálás az csak részleges megoldás lehet, és létszámban rendkívül limitált. Ez a véleményünk a hotspot ügyben. De biztos vagyok benne, hogy azt az elvet kell követni, hogy csak olyan ember léphet be az Európai Unió területére, akinek az ügyében már megszületett a döntés. Mert ha belép és ott várakozik a döntésre, mint a számok mutatják, soha nem fogjuk tudni hazaküldeni. Ott marad. Akkor is, ha akarjuk, akkor is, ha nem. Ami pedig az együttműködés formáját illeti, én azt tanultam meg a sok év alatt, amióta együttműködök a barátaimmal, hogy nem kell túl okosnak lenni előre. Tehát nem kell a formátumokat előre kitalálni, az élet kikényszeríti az együttműködést,
itt van például a mai eset, és majd a napi gondok meghozzák, kialakítják az együttműködés formáját. Van 2-3 téma, amiben ebben a körben volna értelme folytatni az együttműködést, és biztos lett majd még több is. És majd a gyakorlat hozhat létre egy rendszeres együttműködés, nem pedig egy előre meghozott politikai döntés. Én ennek a megoldásnak vagyok a híve. Hálás vagyok Robertnak, hogy meghívott ide, az önök miniszterelnökének, hogy meghívott ide ma, és ezzel kinyitotta a lehetőséget a folytatásra. Stručne dodám, téma hotspotov veľmi úzko súvisí s témou, že je potrebné robiť všetko preto, aby migrant zostal buď vo vlastnej krajine, nemal dôvod odchádzať, alebo aby bol pred vstupom do schengenského priestoru, teda do Európskej únie, zadržaný a aby všetky administratívne postupy boli urobené mimo územia Európskej únie. To je téma, ktorú sme my otvárali v roku 2016-2017, ale nikto nepočúval. To je zaujímavé, že keď potrebujeme peniaze na vojnu na Ukrajine, tak sa nájdú vždy miliardy. Nie, že miliardy, nájdú sa desiatky miliard. Na zabíjanie, na to, aby niekto za každú cenu dostal Ruskú federáciu na kolená, na to sa peniaze vždy jednoducho nájdú. Kladiem si otázku, prečo, keď nelegálna migrácia je tak nebezpečná pre Európsku úniu a pre Európu ako tak, ona nie je nebezpečná politicky. Ona je nebezpečná vo svojej podstate. Prečo pri takejto hrozbe nie sme schopní vynaložiť dostatok finančných prostriedkov, aby politika zadržiavania a zastavovania migrantov ešte pred hranicami bola úspešná. Všetci sme hovorili, že v Líbii napríklad treba postaviť školy, nejakú nemocnicu, nejakú infraštruktúru, aby nemali dôvod ľudia odchádzať z Líbie cez Stredozemné more do Európy. Na to treba ale peniaze. Každý hovorí, že model, ktorý teraz predstavila talianska premiérka v spolupráci s Albánskom, je dobrý, v poriadku, ale to stojí veľa peňazí. Preto aj to bola téma dnešného rozhovoru pri plánovaní nového rozpočtu po roku 2027. My musíme trvať na tom, že súčasťou európskeho rozpočtu musí byť podstatná časť peňazí venovaná v boju proti nelegálnej migrácii, pretože tá nás vážne ohrozuje. K druhej téme, pán redaktor, opakovane sa objavujú pokusy zlikvidovať V4 a Vyšehradskú spoluprácu. Preto, lebo v časoch, kedy Vyšehradská spolupráca bola najúspešnejšia, tak predstavovala akúsi konkurenciu tomu povinnému názoru, ktorý dnes v Európskej únii prevláda. My sme sa stretli pred zasadnutím Európskej rady, predstavitelia 4 krajín, ktorí reprezentujú okolo 65 miliónov obyvateľov. A ak sme povedali, že máme na niektorú vec iný názor, už aj klopala Merkelová na dvere, alebo už klopal Sarkozy na dvere, poďme rokovať, lebo vidíme, že máte iné názory a bez vášho podporného stanoviska také alebo onaké rozhodnutie nemôže prejsť. Áno, sú tu pokusy zlikvidovať V4. Ja odmietam, aby sme skončili v tomto formáte, pretože tento formát nadobúda na obrovskom významu. A ja budem strašne rád, vážený pán prezident, a verím, že to bude skoro, bude Srbsko členským štátom Európskej únie, že sa Srbsko stane súčasťou tejto regionálnej politickej spolupráce, pretože krajiny nášho typu sa musia chrániť. Lebo nie všetko, čo sa bliští, je zlato. Aj Európska únia má svoju temnú stránku. Temnú stránku v podobe dvojakého metra. Temnú stránku v tvrdom presadzovaní vlastných názorov a záujmov pred záujmami iných krajín. A práve tam regionálna spolupráca tohto typu má obrovský význam. Čiže V4 áno, treba v nej pokračovať dnes ešte o to viac, lebo tých tém, kde sa vieme spájať, je veľmi, veľmi veľa. A pokiaľ ide o nové formy spolupráce, ja sa im nebránim, verím, že aj dnes sme založili nejakú tradíciu tohto trojstretnutia, ale predovšetkým by som si veľmi želal, aby v prípade členstva v Európskej únii Srbsko sa stalo súčasťou na takýchto štruktúr. Som čuli jednu rečenici. Saglasan sam s ovim što je Viktor govorio,
kako i Roberto karakterisano naše susrete. Za nas u Srbiji je važna suština. Mi Mađarsku i Slovačku doživljavamo kao istinski, iskreno prijateljske zemlje. Sa Mađarskom to nije bio slučaj kroz istoriju, ali zahvaljujući Viktoru i njegovoj izuzetnoj inicijativi za uspostavljanje boljih odnosa sa susedima. Srbija i Mađarska danas imaju najbolje odnose u svojoj istoriji. Sa Slovačkom smo uvijek imali dobre bratske odnose, verujem da su danas opet možda ponajbolji u našoj istoriji, zahvaljujući Robertu. I svaka vrsta sastanka, svaka vrsta razgovora, svaka vrsta inicijative koja bude dolazila od naših prijatelja Orbana i Fica, bit će podržano u Beogradu i Srbiji. Hvala. Ďakujem pekne. Next question. Dobar dan, Kamalač, Radio Televizija Srbije. Pitanje za premijere, pošto sve vrijeme pričate o zaštiti evropskih granica i zaštiti vaše dve zemlje, ali kako zaštititi one zemlje koje su na pregorju Evropske unije, poput Srbije, dakle kako je pomoći i da li nameravate da je planirate u tome i konkretno za gospodina Vučića, da se vrati na priču o hotspotovima, da li je priče da Srbija postane ono što je Albanija Srbija? Hvala. I po kojim uslovima da ste pristali na to? Hvala. Ako mogu ja prvi, naravno da nije bilo priča i ne pada mi na pamet i ne bih pristao ni pod kojim uslovima da Srbija bude hotspot. Nema tog trika, nema te igre i nikakve priče. Moji prijatelji niti su to pitali, niti su to tražili, niti bilo ko drugi sme to da me pita, pošto mi ne pada na pamet da o tome uopšte razgovaram. To je sve što ja nema kažem. Oni su nama ponudili pomoć, svaku vrstu pomoći, podrške sa Mađarima zajedno kroz Frontex i kroz druge zajedničke patrole i zajedničke organe. Već radimo i danas je Robert ponudio podršku iz slovačke policije i vjerujem da ćemo i tu uspostaviti zajedničku saradnju. Ja sam im zahvalan na svaku vrstu podrške i svaku vrstu pomoći. Ďakujem pekne. Next question. Hungary Television. Egy hírcsatorna, Orbán Viktor miniszterelnöktől kérdezném, hogy hol tartanak a tárgyalások a migrációs paktummal kapcsolatban, illetve az óriási büntetéssel kapcsolatban, illetve mikor indulhatnak el az első migrációcsoportok Magyarországon Brüsszel irányába. Az utóbbi kérdésre most nem válaszolok. Olyan jó hangulatban voltunk ma itt együtt. Köztudott, hogy a magyarok bíznak a huszárrohamokban, lesz buszos huszárroham, és el fogjuk vinni azokat a migránsokat jogszerűen, akiket a nyakunkban akarnak a Brüsszeliek Brüsszelbe, de erről nem itt kell beszélni. Nem akarom megterhelni a hármas együttműködést ennek a kérdésnek a részleteivel. A pénzről szóló tárgyalások azok úgy állnak, hogy mi folyamatosan kérjük a brüsszelieket arra, hogy ezt a döntést, amiben büntetnek bennünket, mert megvédjük őket, ezt függesszék föl, gondolják újra, egyezzünk meg. Erre egy kevés esélyt látunk. De most van egy új fejlemény, ez a válaszom az első kérdésére. Ugyanis lázadás közeli állapot van. Beszéljünk egyenesen. Lázadás közeli állapot van az Európai Unióban. Van, aki már föl is lázadt. Például a lengyel miniszterelnök, aki bejelentette, hogy fölfüggeszti az európai migrációs szabályok alkalmazását. De föllázadt a német kancellár is, aki bejelentette, hogy fölfüggeszti azokat a szabályokat, amelyeket neki be kellene tartani a schengeni térség működése érdekében. Egyre többen fognak fellázadni. És ez szétveri nem csak a migrációs paktumot, az megérdemli, hogy minél hamarabb eltemessük, hanem szét fogja verni az európai együttműködést. Tehát ma mi egy olyan ügyről beszéltünk, ami nem csak azért fontos, mert egy-egy országnak bajt okoz, hanem azért, mert a rossz vezetés, az Európai Unió rossz vezetés, amely nem tudja kezelni a problémát, olyan állapotot idéz elő, amikor fölmondják a migrációs paktum alkalmazását a tagállam. Ami nem egy rendezett formában fog történni, leülünk, megállapodunk, hatályon kívül helyezünk szabályokat, újakat hozunk be, hanem fölmondják, mint egy most tapasztalunk. Schengen így hal meg ebben a pillanatban. Fölmondják az országok a schengeni szabályok alkalmazását, pedig aláírták a megállapodást, hogy tagja a schengeni térségre.
És nem lehet ellentenni semmit, széthullik az egész. Az Európai Uniót szétfeszítő legnagyobb probléma az a migráció. Önmagában is nehéz, de egy rossz Európai Uniós vezetéssel tetézve pedig lerombolja az uniós együttműködést. Ezért vagyunk ma itt, hogy erről őszintén és komolyan beszéljünk. Változtatni kell, a migrációs paktumot ki kell hajítani, és teljesen új megoldásokat kell választani. Az önök miniszterelnöke, Szlovákia miniszterelnöke és én az unión belül készen állunk arra, hogy az új szabályok megalkotásában részt vegyünk. Az biztos, hogy a mostani szabályokat el kell felejteni, és újakat kell alkotni. Chcel by som dva alebo tri slova povedať o tejto téme. Slovenská republika migračný pakt nepodporila. Tento pakt pozostáva z balíka dokumentov, pri jednom sme boli proti, pri niektorých sme sa zdržali hlasovania, ale my sme koncept povinnej solidarity odmietli. A znovu pripomínam, migračný pakt nerieši podstatu nelegálnej migrácie ako také. Rovnako chcem povedať, že narážame na seba dva prúdy. Sú krajiny, ktoré migračný pakt nepodporili, a sú krajiny, ktoré hovoria, že migračný pakt, ktorý bohužiaľ platí, treba aplikovať rýchlejšie. Ešte rýchlejšie, ako sú stanovené termíny. A potom je ešte ďalšia skupina krajín, o ktorej hovoril pán predseda Maďarska, že hovoria o inovatívnych postupoch, ktoré však nemajú nič spoločné s platnou legislatívou, sú v príkrom rozpore s touto legislatívou. Čiže niekto je proti paktu, niekto ho chce rýchlejšie aplikovať a niekto chce robiť veci mimo paktu. To musíme vyriešiť pravdepodobne novým paktom. Asi musí prísť úplne nová podoba legislatívy, pokiaľ ide o migráciu, ktorá bude zohľadňovať to, čo doteraz jednoducho právne predpisy neumožňovali. Pozrite sa, teraz som hovoril o návratovej politike, že musíte vrátiť toho človeka do krajiny, odkiaľ ten človek pochádza. Ale my si myslíme, že by to mohla byť aj iná krajina, tretia krajina, ktorá nie je krajinou pôvodu toho človeka, ale je dostatočne bezpečná, aby ten človek tam mohol ísť. A ďalšie veci. Ale predovšetkým malo platiť, že každá krajina, suverénna krajina Európskej únie bez ohľadu na existenciu šengenského priestoru musí mať právo rozhodnúť o tom, kto vstúpi na jej územie, kto na jej územie nevstúpi. To je základná filozofia Európskej únie, to je základná filozofia suverénneho pohľadu na členstvo v Európskej únii, ktorú presadzujem ja ako predseda vlády Slovenskej republiky a pán Boh zaplať, že aj ďalší, alebo niektorí ďalší premiéri, predovšetkým pán predseda vlády Maďarska. Ďakujem.